Sziasztok! Elég hamar eljött az idő, hogy a feleségem görkoriához egy picit hozzányúlunk, ugyanis ez a Moxi Beach Bunny görkori gyárilag nagyon kemény ilyen gumipogácsákkal van szerelve itt a futóművében, és vettünk hozzá puhábbakat, hogy könnyebben lehessen vele kanyarodni, és ennek kapcsán, hogy ezt kicserélem, egyrészt ugye megmutatom, hogy hogyan kell egy ilyet kicserélni, másrészt elmesélem nektek, hogy pontosan hogyan is működik ez a futómű, milyen szerepe van benne a gumipogácsáknak, és tulajdonképpen milyen változást tudsz azzal előidézni, hogyha ennek a szorítócsavarnak a szorosságán állítasz, illetve hogyha lecseréled másmilyen keménységűre ezeket a gumipogácsákat. Tartsatok velem ma is. Meg már csak olyan szempontból is jobb lesz, hogy a gyárilag ilyen szürke gumik vannak itt, és amit vettünk, az pedig ilyen narancssárga, úgyhogy még jobban is fog kinézni. De igazából nem erre megy ki a játék. Nézzük meg először, hogy hogyan működik az ilyen kétsoros görkoriknak a futóműve. Az látható, ez mindegyik ilyen görkorin így van, hogy a talpra fel van szerelve egy ilyen gerendaszerű valami, ez itt 4 vagy akár 6 csavarral hozzá van rögzítve a talphoz, és ahhoz pedig ilyen valamilyen szinten csuklós módon egy ilyen nagy csavarral csatlakozik ez a keresztirányú tengely, maga ez a futómű, ami tartja a kerekeket. És ez azáltal, hogy nem mereven van egy darab fémből ez az egész, ez a hosszanti és a keresztirányú dolog, az ugye egy nagyon merev, mozdulatlan konstrukció lenne, az egyáltalán nem tudná csillapítani a rezgéseket, az apró úthibáknak a rezgéseit, így viszont egyrészt az, hogy ez nem ilyen merev felfüggesztéssel van, és hogy ide ilyen gumi pogácsák vannak beiktatva, ez valamilyen szinten rezgést csillapító funkcióval is bír, de ami még ennél is fontosabb az az, hogy valójában magához a görkorcsolya cipőhöz képest valamilyen szinten ez a tengely, a kerekeket tartó tengely, hát nem tudom mennyire látható így a képen, így el tud hajlani jobbra-balra a cipőhöz képest. Ennél pont az a probléma, hogy mivel nagyon kemények ezek a gumipogácsák, ezért ez nagyon keveset tud mozogni, de egyébként ez a mozgás, hogy ez így, ilyen irányba valamennyit tud billenni magához a cipőhöz képest, ez tudja azt is előidézni, hogy a görkori tud kanyarodni, ugyanis ahogyha menet közben az egyik irányba terheled a testsúlyodat, akkor ugye a görkori megdől, tehát megdőlnek ezek a tengelyek a görkorihoz képest, mivel ezek a gumipogácsák valamennyit engednek, és azáltal, hogy ezek a tengelyek megdőlnek, ugye valamilyen irányba így elmozdulnak, ez az elmozdulás ilyen irányú dőléssel, fordulással is jár, ugyanis úgy vannak felfüggesztve ezek, látod, ez nem derékszögben áll ez a csavar a tengelyhez képest, hanem egy bizonyos szögben, ez szerintem így ránézésre 15 fokos szögben, és emiatt, amikor ez a tengely ilyen irányú vízszintesen megdől, akkor ilyen irányban is elfordul azért, mert itt van egy dőlésszög ebben a felfüggesztő csavarban, és ezáltal, hogy ezek a tengelyek ilyen irányban is elmozdulnak, ugye gyakorlatilag mintha egy autónak az első kerekét így kormányoznád, gyakorlatilag ez is így elfordul, és ezáltal a görkori fog tudni kanyarodni. Így működik a görkorik futóműve, viszont azt, hogy egy adott erőhatásra, amikor megdöntöd a lábadat a talajhoz képest, és tulajdonképpen ez a futómű megdől, hogy adott erőhatásra mennyire dől meg, és ezáltal mennyire fog kanyarodni a görkori, azt jelentősen befolyásolja, hogy mennyit enged az ide beépített ilyen gumipogácsa, hogy mennyire puha az anyaga, hiszen nyilván minél keményebb, annál kevésbé fog dőlni a görkori, és annál kevésbé fog kanyarodni, és minél puhább anyagú ez a gumipogácsa, annál ugyanakkor erőhatásra, annál nagyobbat dől, annál nagyobbat kanyarodik. Ez tulajdonképpen azt is befolyásolja, hogy mennyire lesz stabil a görkori, tehát hogyha te nem akarsz kanyarogni, hanem mondjuk egy görkori parkban ilyen félcsöveken és rámpákon akarsz ugrálni,
ott valójában nem kell igazából kanyarodni, nagyon kicsi oldalirányú kitérésekre van szükség, hiszen az ember szinte csak előre-hátra megy. Ott fontosabb, hogy a görkori stabil legyen, jól ne billegjen, jól tartsa az ember lábát. Olyankor érdemes keményebb gumipogácsákat használni, hogyha viszont városban akarsz akár így a járdán emberek között kanyarogni, vagy görkorin akarsz táncolni, vagy különböző trükköket akarsz gyakorolni, akkor viszont jó, hogyha fordulékonyabb a görkorcsolya, és akkor ebben az esetben puhább gumipogácsát érdemes beépíteni. Valamilyen szinten egy adott gumipogácsának a keménységét is lehet szabályozni, azáltal, hogy ezt a két csavart mennyire húzod meg, milyen erősen húzod meg, hiszen ha ezt erősebben húzod, akkor az összeszorítja ezt a gumipogácsát, ezáltal, hogy ez összeszorul, valamennyire megkeményedik, ezáltal keményebbé lehet tenni a futóművet, és hogyha pedig fellazítod, akkor ugye hát ő nem lesz összeszorulva, nem lesz megkeményedve, valamennyire puhábban fog viselkedni, de ennek megvannak a korlátai, ugyanis annál jobban semmiképpen nem szabad fellazítani, tehát annyira semmiképpen nem szabad fellazítani, hogy ez itt lötyögni kezdjen, mert akkor már teljesen irányíthatatlanná válik a görkori. Ha fellazítod annyira, hogy még nem lötyög, de a leglazább, amennyire csak tud, akkor már a gumipogácsa saját anyagának a keménysége fogja meghatározni, hogy mennyire tud billenni. És mivel ennek a típusnak gyárilag nem választható, hogy milyen gumipogácsa legyen benne, gyárilag egy ilyen szürkét raknak bele, ami meglehetősen kemény anyagú. Ez ugyan egy stabil, de nem igazán fordulékony görkori, ezért néhány használat után a feleségem úgy döntött, hogy ő szeretné, hogyha ez puhább lenne, hogyha fordulékonyabb lenne a járgány, ezért vettünk hozzá egy új garnitúrát. A görkorik többségénél az adott gyártónak a kínálatából tudsz választani különböző keménységűt az adott görkorihoz. Hát ez ebben az esetben pont nem így van, ugyanis ehhez a Moxie Beach Bunnyhoz nem lehet másik fajtát kapni, én legalábbis nem találtam a gyártó kínálatában, ezért egy másik gyártónak, a Riedelnek a kínálatából választottunk. Ehhez a görkorihoz a Riedelnek a reaktor típusú pléthez, ilyen futóműhöz való ilyen gumipogácsa készlete lesz alkalmas, de az is egy kis módosítással, mert ennek a magassága nem pont akkora, mint ami ehhez a görkorihoz illik, úgyhogy majd valamiféle fém alátéttel kell egy kicsit hézagolni. Ez konkrétan ennek a görkori típusnak a nehézsége, ahogy mondtam. Egyébként szinte minden más görkori típusnál az adott gyártótól, ahonnan származik a görkorid, tudsz venni puhább vagy keményebb ilyen gumipogácsát, és akkor egyszerűen azt csak ki kell cserélni, és nem kell semmit trükközni vele. A cserének a nagy része ugyanaz lesz, tehát ahhoz, hogy hogyan kell ezt szétszedni, hogyan kell ezeket a helyükre rakni, az teljesen ugyanaz. Ennél majd még egy plusz alátéttel kell egy kicsit trükközni, de a lényeg, hogyha bármilyen görkorid van, az ugyanez, ugyanígy kell csinálni. Mutatom. Ahogy már egy korábbi videóban mutattam, érdemes egy ilyen görkori szerelő szerszámot beszerezni. Ez például a Decathlonból származik, de pontosan ugyanilyet kínai shopokból is lehet vásárolni valamivel olcsóbban. Ez 3 különböző méretű dugókulcsot is tartalmaz, és ezek közül a legnagyobb lesz nekünk megfelelő ehhez a futómű szereléshez. Ide erre a csavarra, ez a Kingpin, úgy hívják angol nyelven. Igazából az a helyzet, hogy ezeknek a nagyon sok mindenre szerintem nincs igazán jó magyar szó, ez nem egy magyar találmány a görkorizás, leginkább angol szavak vannak rá. Ugye ezt cushionnek hívják ezt a gumipogácsát, ezt a tengelyt, ami tartja, ezt Kingpinnek mondja az angol, és ennek a Kingpinnek a csavarját kell leszednünk, teljesen lecsavarnunk. Ez egyébként egy önzáró anya, ami azt jelenti, hogy itt a belsejében van egy ilyen kis műanyag betét, ami rászorul a menetre, és megakadályozza, hogy a csavar meglazuljon. Ez az ilyen rázkódásnak kitett csavarok esetében előnyös. Itt az anya belsejében látszik egy ilyen kis műanyag karika,
az ilyet hívjuk önzáró anyának. Van itt egy alátét, és akkor már is jön le a helyéről ez az egész futómű, így egyben, és akkor látod, hogy gyakorlatilag itt fölötte van egy ilyen összeszűkülő gumipogácsa, alatta pedig van egy ilyen henger alakú, és az alatt is van egy másik alátét, és mindjárt megmutatom, hogy valójában mi okozza a különbséget, ami miatt ez a fajta gumipogácsa, ez az egyfajta, ami jó hozzá, de ez sem tökéletesen megfelelő, ugyanis nem tudom, hogy itt mennyire látod, hogy a szürke az egy nagyon picit, egy olyan 1,5-2 milliméterrel magasabb, mint a narancssárga. Ezt a magasságbeli különbséget kell majd most nekünk kiegyenlíteni valami fajta fémalátéttel. Egyébként az átmérője az majdnem tökéletesen egyforma, és ennek a felső résznek a mérete, a magassága, ez is egyforma, úgyhogy ez ilyen szempontból jó lesz. Ugye úgy kell összerakni, hogy ide a tetejére rájön ez az alátét, és a gumipogácsa, a másik gumipogácsa pedig alulra megy, így alá megy egy másik alátét, és akkor normálisan, ugye normális esetben így kellene. Itt van egyébként amúgy is már egy ilyen fém alátét, egy ilyen hézagoló, ide ennek a tetejére kell majd tennünk még egyet, hogy ezt a magasságkülönbséget kiegyenlítsük, de egyébként ez így megy össze. Most összepróbálom először anélkül. Igazából össze lehet így is rakni, de hogy ugyanazt a futómű geometriát adja ki a végére, ahhoz itt ezt a magasságkülönbséget ki kell egyenlíteni, úgyhogy most kimegyek és megpróbálok keresni a műhelyben egy megfelelő méretű alátétet. Innen folytatjuk. No, visszatértem. Végül is találtam megfelelő alátétet, vagyis hát pontosan megfelelőt nem találtam, ugyanis ez egy 10-es, M10-es menettel ellátott ilyen menetes rúd, ez a Kingpin, de volt itthon ilyen 6 mm M6-os fakötésű alátét, amibe belefúrtam. Ebben nem is akarok belemenni. A lényeg az, hogy ha véletlenül ugyanilyen Moxi Beach Bunny görkorid lenne, és erre a fajta Riedel reaktor típusú cushionre akarod cserélni a gyári gumipogácsákat, akkor érdemes gyárilag M10-es méretű alátétet vásárolni bármilyen csavarboltba, 4 darabot, és akkor abból egyet ide erre a tengelyre így ráhúzva meg tudod azt az emelést, ezt a kb. 1,5-2 mm-nyi emelést ezzel oldani. Ugye erre rájön ez a nagyméretű alátét, erre jön a cushion, aztán jön maga ugye a futómű, ide megy bele ebbe a pivot cupnak nevezett kis fekete csészécskébe ez a ilyen tompa hegyű vége, a másik pedig rájön a tengelyre, és aztán jön ez a másik gumipogácsa, arra ez a másik alátét, és akkor erre végül pedig az anya, amit ugye annyira kell meghúzni, hogy látod, most még lötyög, tehát húzunk rajta, még mindig lötyög. Na, most már nem lötyög, és látható, hogy milyen szépen mozog, sokkal jobban, sokkal könnyebben mozog, mint a gyári, mivel ez egy jóval puhább anyagú ez a cushion. Itt már azért lehet a csavar meghúzásával
majd játszani, hogy mennyire szeretnénk pohárra a futóművet. A másik 3 kingpinen is ugyanígy kell lecserélni, és akkor egy ilyen mozgékonyabb, könnyebben kanyarodó görkorit fogunk kapni. Ebből a Riddle Magic Cushion nevezetű gumipogácsa szettből egyébként 3 különböző színű kapható, ami 3 különböző puhaságot jelent. Ez a narancssárga, ez a közepes puhaságú, az én görkorimban is ilyen van. Ez jelentősen puhább, hogy mint ez a gyári, ezt nem tudom így egyáltalán kézzel összenyomni. Ez meglátszik, hogy összenyomható, puhább anyagból van. No, mára ennyi, remélem, hogy tudtam segíteni. Hogyha igen, akkor esetleg iratkozz fel, mert hasonló témák jönnek a jövőben is, és találkozunk legközelebb. Sziasztok!